az indiai lány, aki arc nélkül is teljes életet él. Kádja soha nem járt iskolába, három idősebb nővérétől és két testvérétől tanult. Ennek oka a hátborzongató megjelenésű daganatok, amelyek teljesen deformálják az arcát, így elrejtve a szemét, az orrát és a száját. Az arcon súlyos kinövéseket okozó neurofibromatózisban szenvedő lány eddig úgy élte le az életét, hogy az orvosok azt mondták, nem tehetnek érte semmit. A neurofibromatózis az egyik leggyakoribb örökletes betegség, amelyet a daganatok megjelenése jellemez egy betegen. A betegség előfordulása férfiaknál és nőknél azonos, körülbelül minden 3500. újszülöttnél megfigyelhető. Kádjának ennek a betegségnek az egyik legritkább formája van. Vastag, nehéz szempillákkal született, és máshogy nézett ki, mint a többi gyermekem, mikor csecsemő volt. De addig nem hittük volna, hogy bármi gond van, míg rá nem jöttünk, hogy nem tudja teljesen kinyitni a szemét. Mesélte a gyermekét otthon megszülő édesanyja. A lány kórházba vitték vizsgálatra, de az orvosok még 6 hónap elteltével sem tehettek semmit. A helyzet nagy mértékben rosszabbodott az évek során, egyre nagyobb és súlyosabb kinövések jelentek meg Kádja arcán, aki elutasított minden segítséget. Ahogy öregedett, az arc duzzanata nőtt, és hamarosan ellepte az egész arcát. Nincsenek igazi barátaim, csak a családom, akiket nagyon szeretek. Ők jelentik nekem a világot, nem is beszélek idegenekkel. A látását teljesen elvesztette Kádja, azonban így is jól érzi magát a bőrében, a napjait édesanyjával való beszélgetéssel, sétával és gondolkodással tölti. A család két bátyja havi 30 000 forintos keresetéből él. Édesapjuknak nincs munkája, és mindössze a kertjükben nőtt zöldségek piacon való eladásával tud hozzájárulni a családi kassa növeléséhez. A lány reméli, hogy a kormány felfigyel majd rájuk és segíti őket. Műtétet azonban nem akar, hiszen fél, hogy azok veszélybe sodornák az életét. Lehet azonban, hogy mégis sor fog kerülni egy életmentő műtétre, hiszen az évek során egy tumor fejlődhetett ki a fejében, amely könnyen halálos is lehet. Amennyiben szeretnéd látni a további érkező videókat is, iratkozz fel a csatornára. Én mindenkinek megköszönöm megtisztelő figyelmét, a következő videóban találkozunk. Sziasztok!